Kezdődik. Kérjük, kapcsolják ki mobiltelefonjaikat, köszönjük. Biztosan túlórázik. Ahogy ezek játszanak, azt mondják, a delfin okosabb, mint az ember. Akkor is undorító az a sima lábú. 12 pasas egy hónap alatt. Kicsit furcsa. Azt mondja, hogy a barátai. Hát nem tilthatjuk meg neki. Akkor se szeretem ezt a nagy jövésmenést. Te akartál aldérlőt, nem? Jó jön az a havi 600. Mihez kezdhetünk abból a kis nyugdíjból? Különben is eddig mindegyik nagyon udvarias volt. Kezi csókolom, jó estét, nem magnóznak, nem ricsajoznak, nem hoznak föl nőket. Na, ezek oroszok. Oroszok, mi megmondtam? Villanyerőmű meg vaskohászat, naponta 2-szer. Ott már nincs is más, csak villanyerőmű meg kohó. 12 pasas. Miért azt akarod, hogy nőket hozzon föl? Mindenféle francos nőket? Tényleg, nő még nem is volt nála. Na látod. Te, anya, nem gondolod, hogy... Mi? Tudod, hogy ez olyan... Mi? Hogy olyan, aki a fiúkat szereti. Nem gondolod. Nem gondolok semmit, csak szeretek óvatos lenni. Tényleg, most, hogy mondod, a foglalkozása is olyan furcsa. Te láttad a bejelentő lapján? Mester. Na de milyen mester? Kérdem én, milyen mester? Hát mester és kész. Valamilyen mester. Amikor csinos nőket mutattak, mindig olyan rossz a kép. Bezzeg, amikor kohókat mutatják, sosincs adásiban. Minden esetre olyan egyszerű félék. Ezek a haverok is olyan egyszerű félék. Egyszerű vagy nem egyszerű, csak pontosan fizesse a havi 600-at. Na, én lassan megterítek, vagy megvárjuk Vandát? Megvárjuk Vandát, persze, hogy megvárjuk. Nanett Imrus 18 éves, ma igazán együtt ünnepelhetni. Jó, hát én is úgy gondoltam, csak gondoltam éhes vagy. Hát éhes vagyok, persze, hogy éhes vagyok. Egész nap azt a rohadt kerítést javítottam, persze, hogy éhes vagyok. Na mindegy, ez nem érdekes. Kibírtam én már többet is. Hallja, katonaságban. Na mindegy, ma rendes családi ünnepséget akarok. Egy kis ünnepélyességet. Tudod, mindennek megvan a maga módja. Emlékszem, amikor az én édesapám, amikor én 18 éves lettem, megkínált egy cigarettában. Te is meg akarod kínálni, Imrus? Én is. Az apám szegény, sohasem felejtem el azt a gesztust, azt az ünnepélyes gesztust. De hát Imrus nem is dohányzik. Azt a gesztus, ami egy örök időkre elkíséri az ember, ami örök időkre emlék. Az apám azt mondta, fiam, 18 éves lettél és... És?
Mit tudom én már 43 éve volt. Azért nem kell, hogy rászoktass a dohányzásra. Na, ezek négerek, mi? Megmondta. Láttál te már ilyen sulickos képű tábornokot? Amúgy a fene akarja rászoktatni a dohányzásra. Csak megkínálom, tudod, hogy érezze. Na hát is, ez egy tábornok, egy ilyen sulickos képű. Hát még meghallja. Kicsoda? A bérlőnk, lehet, hogy ő is van fajüldöző. Fajüldöző? Vagy fajvédő. Fajüldöző? Fajvédő? Olyan négerpárti. Jaj, anya, csak te ne politizálj. Mire figyelmeztetelek egész életemben, hogy ne politizálj? És különben sem mondtam rájuk semmi rosszat. Azt mondtad, hogy sulickos képű. A végén még meghallja és följelent minket. Tudod, hogy milyen ideges leszek, amikor itt beleártod magad a politikába. Jaj, anya, ha én úgy Isten igazából beleártottam volna magam a politikába, már rég rendben megy, de még mennyire. Jaj, apa, hát hívjál tekintettel. Tudod, hogy gyomorgölcsöt kapok? Halat sütöttem ki, krumpli pürével, meglepetés. Halat, figyeljek a szálkára, miközben nézem a tévét. Tudod, hogy Július mennyire szereti. Ilyen egy idő, és ez a sárít a kertben. Csókanya, csókapa. Esik? Egy vacak lámpát már igazán föl lehetne szerelni a házsaltára, nem lehet csak fotoltál. Annyi kiadásunk van úgyis. Túlóráztál? Nem. Mondom, a szűnyeg! Ez csak víz, mondtam, hogy esik. Túlóráztál? Nem. Nézzétek ezt a borzalmat, mi? Vagy egy borzalmat. Ez a sivatag, út is van ott. Döncét nem kerestek? Nem. De azért jönnek, nem? Jönnek, persze, hogy jönnek. Saci megígérte. Egy csomó fontos dolgot meg kell velük beszélni. Be lehet menni a fürdőszobába? Miért? Megint rossz a kilincs. Nem, csak azért kérdem, hogy ez az ardérő, ez a Emberfi. szakálos résznek, hogy nem zuhanyzik éppen. Ez nem zuhanzik. Megengedtem neki, hogy naponta egyszer lezuhanozzon. Nem szeretnék véletlenül rányitni, Ez nem zuhanzik. pedig elég gyakran csúszok mezitlába, konyhában is. Tegnap is ott állt, átforralt, és ott állt mezitlál, de rám sem nézett. Hallod? Pont ez egy pontam. Mit akar? A fiúkkal kapcsolatban. Mit? Nem emlékszem. Hát hallod? Rá se nézett Vandára. Hát nagyon helyes, csak nem nézeges. Azt akarod, hogy nézegessen. Hát miért ne nézegessen? Vanda, be elváltál, neked most egy jó partit kell csinálni. És ezen ő nevet, ezen ő nevet. Én már nem szólok semmit. Na, ez egy dönci. És te még el sem készültél. Hozd be az akkómat, azt a csíkosat. Csak azt kell felvennem, gyerünk! Hát azért bevonulok a fürdőszobába. Azért ma még lássunk, jó? Az nem a vonzom volt ott az előtt? De lehet, hogy a bankon volt, nem? Hogyha látja, hogy jövünk, akkor miért megy el? Nem is Ó, köszönöm. szevasztok! Szervusz, apa! Aj, de jó meleg van, itt jó kis otthonszag. Megy már az elődött? Már nem az elődöntőnek, hanem a gálás Brüsszelből. Na, ugye mondtam, hogy nem az előtt meg. Sok apuka, anyuka, Jézusom, ki ez a nyesztve? Nektek mindenki nyeszek. De ugye nem hajtottál rá a virágágyásra. Csináltam egy kis ágyást tavaszra. Milliómbofokat akarok. Jó, csináltam meg. Gálás Brüsszelből? Hát ez rohadtul fog. Szerintem dögunalmas lesz. Anya? Jaj, itt vagyok. Sziasztok, Dönci, Saci, Puszi. Nem hívtátok föl Vandát. Dehogy nem hívtam kétszer is. És tényleg nem nyesztett. Nő, meg minden más nő vagy nyesztett, vagy tehén. Igenis nyesztésnek, csak ne bánulunk, légy szíves. Jaj, hát anyuka, fodrásznál tetszett lenni. Igen, meg a piacon, meg a szemfelszedőnél. Valami indiai táncos nő, nem? Ja, indiai vagy arab. Ha, ezek a lábak, láttatok volna engem Charlestonozni. Én láttam. Igaz, hogy vannak kilépett a vállalatból? Igen, hívtam kétszer, és azt mondták, kilépett. Anya, balé! Mert meggyűrődik a háta, mert meg sem mozdulsz. Valami indiai. De az is lehet, hogy burmai végülis, azoknak ilyen a mozgása. Halat sütöttem ki, krumpli pürével, meglepetés. Én nem tudom, hogy Dönci ehet-e halat. Dönci, te ehetsz halat? Miért lehetne halat? Pont, hogy halat ehetek, mert abban sok a foszfor. Ja, persze. Igazán. Illus? Valami szemináriumon. Hát, az egyetemen. Képzeld, az egyetemen még tartanak szemináriumokat. Remélem nálatok már nincs ilyesmi. Nem adnak arra már. Jaj, Sacikám, olyan édes ez a kis ruhád. Tessék, itt is elszabtál. 2 centire rövidebb a jobb oldalon. Na jó, most már tényleg elkezdek teríteni. Igaz, Én hogy pont van? elhelyezkednék. Van valami
Kinek? A Vandának. Hát ott dolgozik a trösztén, még a Vili bácsi vitte be. De hát a Döncinek azt mondták, hogy kilépett, hogy rubrizott valakivel, vagy mi a csuda. Sacikám, szedd már le ezt a sok mindent az asztalról, hozom az abrosz. Mit is mondok neked a telefonban? Hogy a maga hisztis nővére vagy, hogy is fejezték ki magukat? Tudom is én már, várjál már! Isten bizony, ez Róma. Ez Róma. Na hát ez Róma! Mi voltunk ám Rómában. Ja. Emlékszel még azokra, egyből megmondtam, látjátok? Emlékszel még azokra a kék meg vörös abroszokra? Hol voltak itt kék meg vörös? Nem neked mondom, Sacinak mondom. Azok a kék meg vörös abroszok, a csinzáló reklám színei. Ott voltak azok a szifonok az utcákon, a tereken, emlékszel még? A Róma nyár, azok a színek. Ja Istenem, a Via Veneto! És nézd meg az az utca, ahol az a WC volt. Ja, az a WC. Csak egy piszvár, egy palánkkal volt elkerítve. Még te mondtad, hogy ott csak Ez Róma. A Ponte Vecchio. A Ponte Vecchio Firenzében De van. ki mondta, hogy nincs Firenzében? Akkor ez most Róma vagy Firenze? Ez Firenze. De ki mondta, hogy nem Firenze? Úgy kapkodják a képeket. Kimennek ezek a filmesek, ott passzióznak hetekig, de úgy megcsinálják, hogy mintha más nem is lenne rá kíváncsi, csak ő. Na jó, akkor nyugodj meg. Beszéltem Alallával, tudod, mi építőktől. Azt mondta, tudsz szerezni 5000 darab téglát. Használtad. Majd le kell kapalni róluk a maltert. Ja, de az nem nagy meló. Majd lekaparjuk. Igaz, hogy bontásanyag, írt olcsó, de garázsnak megteszi. Még háznak is. Még aztán majd a cement. Ja, egy átszement. Azt majd a Vili bácsi mindent elintéz nekem. Kedves nézőim, Hollywoodon december 23-án Na hát, ki ez az barmai bemondó nő? Hát a Kudlik. Ez a Kudli. De hát a Kudlik Júli az szőke és rövidké, nem? Nyugodj meg, hogy a Kudlik. De kéne rá valami ajtó is, nem? A garázsra, valami vasajtó, nem? Hát majd szerzek az ócskavas beletben. Kilóra adják, de semmi mesterember, érted? Egy kőműves, a többit mi majd megcsináljuk. Ó, csak úgy kéne, hogy még a fagy előtt, még bennem áll a fagy. Megcsináljuk még a fagy előtt. Ismerek egy részeges kőműves, 15 forint óravérért eljön és megcsináljuk. Azért mégis jobb egy autónak, ha garázsban tartják. Most nyújtasz rá? Imrus megjött? Na hát, addig elszívom. Teli füstöl az egész lakás. De nem jobb a kocsinak a garázsban tartják? Jaj, hát nyáron elmegyünk Jugóba, mert Jugóban minden olcsó, és éppen olyan, mint Olaszország. Még van tenger is, meg pálmafák, meg még az utcák is éppen úgy vannak. Ugye Döncikén néztük a prospektusban, még a házak is éppen úgy vannak. Ja, csak még össze kell szedni rá a pénzt. Összeszeditek. Jaj, hát Döncinek most van egy új találmánya. Egy újítás. Szóval egy olyan izét talált. Nem izét, hanem hőlégszabályozó szelet. Az már maga 15 000 forint. Drágám, már többször is elmondtam, hogy a legjobb esetben is csak 8. Nem vagy, mi annak is nagyon örülünk. 8000 egyszerre nem rossz. 8000. Ha én kiszámítottam, hogy legalább 15. Figyelj, kiszámította, ő kiszámította. Igen, és kiszámítottam. Ahhoz igazán érdek, hogy kiszámítsam. Sacika, a desszertes világot oda a tányérok elé. Dönci, azt hiszi, hogy én hülye vagyok. Mindig úgy felizgatod magad. Senki sem mondja, hogy izgassa fel magát, ő izgatja fel magát. Igen, igazgatom maga. 7000 kifért. Dönci, csak úgy kidobhatjuk a pénzt az ablakon. Dönci, úgy beszél, mint a dugig lennénk Nagyon pénzzel. kérlek, ne idegesíts, jó? Dönci, Saci, a desszertes világot a tányérok elé. És mi a 8000-nek is igazán nagyon De örülünk. olyan, még a 8000 sem biztos. Még a 8 sem. Még a 8 sem. Micsoda? Összejött a család. Szevasz, van, hívtalak kétszer is. Szia, Vanda, terítünk anyuval. Dönci keresett kétszer is. Igen, hallom. Persze hiába, te már nem vagy ott. Meddig tart ez a szünet? Mondd, van valami helyed? Valami új helyed? Munkalejre gondolsz? Nincs. Nem van. Na látjátok, egyből megmondtam. És hallottátok volna, mit mondtak Dörcinek a telefonban? Remélem kikérted magadnak a nevetem. Vanda, furcsa dolgokat művelhettél te ott. Azt mondták, hogy belenyomtuk a kolléganődet a papírkosárba. Csak a kardát. Jé, a papírkosárba? Miért a papírkosárba? Sacikám, óvatosan annak a kalpas pohárnak egy kuncvarás is elég. Ez csak a kardát. A turkája ott a drága, ne pedig az én kezemben. Remélem kikérted magad, a nevembe van. Na, Nem hagytad magad. Képzelem, mit írhattak bele a munkakönyvedbe van.
Na most mi lesz? Velem aztán nem mert pimaszkodni soha senki. Az illető eljártam, jó szúrósan a szemébe néztem, és már is elkottúrott. Az apám is ilyen volt, a boldogok mind ilyenek. Jaj, hát én is annyit idegeskedem a hivatalban, mert a folyószámla csoportban sokszor annyi a munkám, hogy a derekamat sem nézem. De hát mit lehet tenni? Az ember nem dobhat el mindent. Ja, kérem, meg kell szenvedni azért a kis nyugdíjért. A nyugdíj, ugyan már. Tudod, mikor lesz nekem nyugdíjam? Vanda, hogy beszélhetsz így? Hát az ember a nyugdíjért dolgozik, nem igazad? A tisztatáros falitok meg rámutott. Nem zártad be az ajtót? Nem, elfelejtettem. Rányitott és? Semmi, de épp ott álltam a tus alatt. Rányított az albérlő. Hát még mindig járnak hozzá azok a tagok? Hát már 12-en voltak nála. Kis igazi nagyon gombot, rossz a kép. És mit akarnak tőle? Ott Hát, azt nem lehet tudni, úgy. álltál csupaszon a zuhany alatt? Hát persze, hogy csupaszol. Jó, jó, hagyd már csak Azt el. hittem, hogy te nyitottál rá, még ki se töröltem a szememből, a szappan. Mondtam is, hogy add már ide azt a bacak törölközőt. Ő meg odaadta? Képzeld. Milyen izgalmas. Saci, te is kimehetsz fürdeni, ha akarsz. Hát dönts ki, és aztán mi történt? Hát semmi, kitöröltem a szememből a szappant, és akkor láttam, hogy az. Ki sem ment azonnal? De aztán kiment. Apa akart albérlőt? Hát direkt felszereltem a fürdőszobajtóra egy ligit, nem? Sikítoztál? Miért csikítoztam volna? Amúgy meg kértem tőle a törölközőt, és ideadta, nem? Vanda, te elváltál, hát nekem most egy jó partit kell csinálni, hát nem szólhatod el az életed megint. Legalább készítettél krumplisalátát a halhoz. Vanda, az életed, nem érted, nem szólhatod el megint. Na, ez már a gála. De ha nekem csak csupa szimfonikus zene, én megőrülök. Anya, ne csörömpölj már azokkal az egereszezőkkel. Csak igazgató. Már nagyon igazgatod az egészet, megint ezt fájni a fejem. Ha tudtuk volna, hogy nem van az elődünk, akkor holnap jöttünk volna. Eljöttök holnap is. Nem, már így is túl sok benzin fogyasztottunk ebben a hónapban, mert Dönci kocsival jár a gyárba. Én nem tudom, miért kell kocsival járni a gyárba. Azért vettem, nem? Nem azért vettük. A hétvégékre vettük. Jól van, drágám, akkor ezt is csomagolt sejepapírban, mint a szőnyegeket. Egészen jó ez a csombor. Azelőtt dózsát szívtam, de ez a csombor egészen zankos. Na végre! Ó, az ünnepel. Szervusz, a kis elmaradtam. Kicsit. A hal tönkre megy, a torta elolvad. Nem baj, menjél gyorsan kezet mosni. Csak nehogy megszerűen az anyaláj. Szóval nyelven lesz rendben. Hát nehogy rágesson a szakállas, mint Vandára. A szakállas először? Csak én rámított Vandának. Szerintem mondod, csak itt berajlatom magára azt a szerencsétlen embert. Így beszélsz a nővéredről? Hadd csak, már megszoktam. A szakállas rendes tag. Jó, most menj és mossál kezet, minek üljünk asztalon, gyertek, Dönci, Saci. De anya meg tálaltál, gyerünk. Vanda, hová mész most? Átöltözni, így üljek le vacsorázni. Most jut eszedbe? Na így néz ki egy ünnepi vacsora. Hé, Csajkovszki! Ez Strauss. Nem, ez a legszebb muzsikás, Csajkovszki. Látjátok? Újra divat lett a smoking. Akkor nekünk meg van a régi smokingot? Á, megették a molyok, mi marad még ebben a házban? Apa, hozom, tálalom, tessék, te kapsz egy szép nagy szelet halacskát, meg krumplipürét, tessék, Sacika, tessék, ezen kicsit laza lett a pénzét, de talán nem olyan nagy vagy. Á, Bach, Kerry, a legszebb muzsika! Neked is kell egy smoking, Dönc, nem? Külföldre jársz, meg előkelő helyeken, Apának is volt smokingja. amíg meg nem letetted a molyokkal. Apa, hát a Saci a végén még azt hiszi, hogy mi teli vagyunk molya, meg mindenféle féreggel. Csak molyan, a régi rongyaid miatt. Na végre! Most készültél el, miért te mindig különcködni? Anya, ez folyami pont vagy Tabi? Nem ízlik, Döncikét! De, finom. Vanda, te miért nem eszel? Krumpli salátát is, tessék! Ez hal, tele van száltal. Azért mondom, szedjetek hozzá krumpli salátát, az elnyomja a szát. Jézusom, Dönc, te nem ehetsz halat! Hogy mindegy, ne lehetsz halat! Már ezerszer mondtam, hogy halat tehetek.
Akkor mit nem ehetsz? Töltött káposztát. Megijedtem. Megint a gyomrod, kisfiam. Az epém, az idegességtől van az egész. Mert hajtjátok magatokat, mind hajtjátok magatokat. Hát a boldogok mind ilyenek, mi mind ilyenek vagyunk, ez már ilyen fajta. Tessék, te is, mit csinálsz? Kezet mostan. Kezet mostan. Kezet mostan órát, mint voltam egy minden. Parancsültem ki, Imruska, direkt a kedvedre, a születésnapodra. Hány éves is vagy, öcskös? 19. 19, tavaly voltam 18. Tavaly? Már nem emlékszem. Tavaly volt 18, akkor logikus volt, hogy idén 19. 9. A mindenit öcskös. Erre is. Ne, majd a végén jön minden, akkor is. Apám nem akar csinálni cigarettával. Cigarettával, de hát én nem is dohányzom, is fogok soha. Jaj, nem az a lényeg, Imrus, hogy dohányzol vagy sem. A hagyomány tisztelt a lényeg, a hagyományt továbbvinni. Ez a lényeg. Tudod, az a baj, hogy ez hiányzik itt. A családi, hogy is mondjam, ez hiányzik itt. Ezt már Széchenyi is megmondta. Széthulló család, széthulló nemzet. Miért nincs ezen a krumpli salátán borst? Hát lassan azt sem tudom, hogy a szék, ami ülök széke. Különben is van a smoking. Csak az előbb nem akartam elrontani az ünnepi hangot. Hogy ehetnek meg a molyok egy smokingot? Na, hála Istennek, végre van ennek a kávásnak. A holdra szállást fogják közvetíteni. A holdra szállás. Egyenes oda. Hát gyertek gyorsan, nézzétek! Képzelem, milyen lesz a kép, mint múltkor a űrsétánál. Nagy volt és már semmi. Itt vannak! Ez már a sas! Sas? Miféle sas? A holdkomb apa, hát abból fognak kiszállni. Ha van benne egyáltalán valaki. Hát abban vannak az űrhajósok. Jó van. Imruska, nem eszel még, hát neked Még 2 sütöttem. perc és kiszállnak. Nem kértek még, szedjem le az asztalt. Saci, te sem kérsz többen. Jaj, mondjuk, hát én úgy telettem magam. Na, kíváncsi vagyok ezekre a piszkókra, állítólag nagyon jó képület. Dönci, te sem. Hát, tartom a 74 kilót, nem akarok elhízni. Valamit, ha nem eszik senki, akkor szedd le az asztalt és jönni. Puncskolta, Imruska, puncskoltát sütöttem a kedvedért. Óriási, hát fúj ki az egyik. Nézd, most már szigel a lényeg. Nem is látni az arcukat. Én csak azon spekulálok mindig, hogy ezek hogy mennek végére. Megvan a szerkezte? A másik is, annál van a kamera. Vanda, látod a holdon Jól ember. van, ne rámogass már, megint kezd fájni a fejem. Mi? Vettél be valamit? Lettem. Látszik a léptük a porban, visszatár. Na, Imruska, kérlek, nyisd ki nekem az ajtót. Hát, hátamból azonték, hogy látom ezeket ott. Imrus, nem hallod? Szólt az anyád. Imruska, leszakad a karom, nem tudom kinyitni. Vanda, nem kéne neked orvoshoz menned? És megint egy a készlet, ezt nem hiszem el. Imrus, hol a csodába jár az egyszer? Most meg lehet abborsa a csereteket. Még nem lehetett valahol hozzá. Vanda, látod milyen furcsán mozognak? Tudnék a holdon a súly. Jól van, ne óvdíts már a apa, kérlek, ne foglalkozz már mindig vele. Mi az, hogy nem foglalkozzam veled? Mi az, hogy ne foglalkozzak veletek? Persze, hogy foglalkozok veletek, az utolsó leheletben. Az a készülék a hátukon, az adja az életet. Ha annak furcs, akkor nekik is furcs, mert ott aztán semmi nem előzik. Jól, a levegőről jut eszembe. Beszéltünk azzal a kapcsival, és menjünk a hétvégén le hozzá kocsival, és megnézzük a tervet. 300 életben így szögölnék. Alkudni kell. Alkudni? Apa, tudod mennyibe kerül egy telek a Balatonnál? 500 meg 1000 forint. És ez gyönyörű helyen van, fönt van a dombon, és rálátni a vízre, és van egy kis szőlő is. 280. Én a helyetekbe ehhez ragaszkodnék. Hát nem is kell szólni a pénzt. Saci, állnak úgy beszélni, hogy én szórnám a pénzt. Például a találmányodért is csak 8000-et akarsz. Akarsz? Mi az, hogy akarok? Amennyit kapok? Honnan veszed? Egy ilyen nagyszerű találmányok, mint amilyen a tiéd, csak úgy, annyit adnak, amennyit szeretnének. Nagyon kérlek, ne idegesíts. Idegesítek? Én idegesítelek, amikor csak azt akarom, hogy megkapjuk, ami jár neked. De semmi baj, majd én beszélek velük, legyen nyugodt. 280. Én a helyetekben ehhez ragaszkodnék. Oda nézzetek, köveket szednek fel a talajról. Imrus, a torna
Már 1000-szer mondtam, hogy csak a töltött káposztál, meg a bab. Jaj, hát persze, mindig elfelejtem, hogy annyi minden van az ember fejében. Anya, hát ne állj már elém. Valahogy szét elroboztam, nem? Legalább a friggyben volt ez a torta. Jaj, hát elég az édesség előtt tökéletes volt. Jól van, egy kort, de aztán végeztem, ma még vezetnem kell. Ez itt a gödröcske és itt a saroknál az embernek jóformán rá kell hajtania a játszára, hogy kikerülje. Hónapok óta hozzá sem nyúlnak. Ehelyett a holt hisztéria helyett inkább a földdel foglalkoznának. Miért? Telefonálni tudsz? Még telefonálni sem tudsz. A múltkor is, mikor tönkrement a telefon, apádom 8 tantuszt használt el a Sanyi telefonfülkében. És tudod telefonálni? Nem. Énuska, ízlik a torta? És nem fontos. De azt neked készítettem. Vagy amikor az ember egy alkatrészt akar a kocsijához, azt mondják majd a jövő héten. Kíváncsi lennék, hogy ezek az űrhajósok várnak el a jövő hétig, amire megkapnak valamit. Az embert ingerlik ezek a dolgok. Alkudni fogunk. Jaj, ma már nem lehet a boltokban alkudni. Anya, veszünk egy telket a Balatonnál. Az egyik integet nézzétek. Ó, alig, hanem nekünk. Jaj, olyan Na hát, a Balatonnál? Hát ez nagyszerű, de hát mi is tudunk majd hol nyaralni apátokkal. Anya, még nem vettünk meg a telket. Alkudjatok, én azt 280, na talán nem menjetek. Apa, jó a torta? Kicsit kevés benne a rum. 280, ha azt mondod, annyi? Annyi, semmi több. Nehogy feljelményetek. Nem kell szórni a pénzt. Csaci, állandóan úgy beszélnek volna. Már másodszor. Mint hogy én szórnám a pénzt. Egyetem honnan venném ezt a pénzt, amit csak úgy elszórhatok. Ott se szél, se eső, semmi. Imrus, oldal lehet beszélgetni. Ugyan, hogy gondolod, hogy talán hogy csak úgy annyit lehet adni, amennyit ők akarnak. Megint védesük ezt? De majd én beszélek. Nem, majd én beszélek. De ne idegesíts, jó? Szóval apa azt mondod, kevés lett benne a rum. Igen. Ennyi egy kicsit rámegőség. A kis feleséget csak arra szeretne bíztatni, hogy legyél egy kicsit rámenőség. Csak jót akar neked, kisfiam. Vanda, te csak hallgass, jó? Mondom, nem kell mindig piszkálódni. Vanda túlórázik, pár. Nem túlórázom. Szerintem egyébként a Döncinek is lehet, hogy ez vesz az agyára. Igen, szerintem a Rudinak is így másztál a gyára. Valaki Nem, elmászott a másik elmászott a tegekre. tegekre. Igen, az biztos. De hát ez egy nagy szerelem volt, Vanda, nem? Szerelem? Ki akarnak innen törni? Ennyi volt az egész. De hát akkor nem is szeretted. De szerettem. De most már szálljatok le róla. Jaj, Vanda, hát mi csak aggódunk érted, mert úgy elrontottad az életedet. Elrontottam? Miféle életemet rontottam el? Azt hiszed, olyan könnyű elviselni, hogy ez sem sikerül? Én annyira akartam, hogy minden jó legyen, és én nem is értem. Egyszer egy egész délután én nem is tudtam, hogy otthon van, csak akkor vettem észre, amikor el akartam pakolni azt a sok dossziét az asztalról, és ott kucsolt mögöttük. Ne haragudj, Vanda, mit mondtál, nem figyeltem. Na, nem érdekes. De mondtál valamit. Egy lehetetlen, önző arakra pazaroltam az éveimet. A végén már mindenféle külön munkát vállaltam, csak hogy ne kelljen hazajönnie. Aztán már nekem is így remegett a gyomrom, amikor hallottam a liftet a lépcsőházban. Ha jön, akkor minek jön, ha nem jön, akkor miért nem jön már? Mert a hangja is bőszített, az a türelmetlen hangja. Mondd meg végre, mit akarsz te egyáltalán? Mondd meg végre, mi lenne jó neked? Itt a megállt volna az agyműködésem. Hát nem tudom kimondani azt, amit nem tudok. Hát, ami azt illeti, nekem sohasem volt szimpatikus ez a te Rudi. Hát a bögyibe tudott lenni az embernek, az biztos. Aztán meg beírtak egy tanfolyamra. Mert a lyukkártya tanfolyam majd megoldja az életemet. Nem érek el a lyukkártya tanfolyamok. Miért? Ez nagyon jó ötlet. Úgy beszéltek ott velem, mint valami dirissel. Közben pedig jó akaratban bámultak a pofámba, hogy ne gondoljanak a maguk nyomban kis életére. Csoda, hogy nem borítottam rájuk az asztalt is. Torkig voltam már velük a hülye ötleteikkel, az életmentő ötleteikkel. De azt senki nem tudta megmondani, hogy mit kezdjek magammal. Soha senki, Rudi sem, ti sem.
Ebben a rohadt házban senki sem soha. Igen, ebben a rohadt házban senki? Akkor miért nem költöztél a bérletbe, mi? Persze, hogy hallgassak egy idióta főbérlőt, hogy mikor zárja meg, nyissam ki a vízcsapot, meg tudom is én. Van nekem elég bajom. Jaj, Döncikém, hát ne izgass fel így magad, ezek nem tartoznak rám. Jó, csak hát az ember veszi a fáradtságot, rászánja magát és a nővére. Örüljetek, hogy nálatok minden rendben van, hogy megtaláltatok az élet értelmét, hogy boldogok vagytok, hogy szorongatjátok egymás kezét, gyarapodtok szépen. Ez Hanci! Hát ez így nem megy. Én nem is értem, máskor befér így is. Egy kicsit hátrább, Imrus, egy kicsit hátrább, emeld meg! Emeld meg! Jaj, rosszul vettem az ilyen szomszédot, mert kicsit elkormányoztam. Azért a fejlett Inguska, az le, nem látom jól. Ez már a krimi. Nyissátok ki már ezt az ajtót! Igazán segíthetnél, apa. Ó, szomszédom, maradjon csak, majd mindjárt. Igazán nem akartam így elkésni. Kicsit hamarabb is indulhattam volna, de nem tudtam, hogy esik. Aj, hogyan még kibe akadhatom. Anya, de az egy volt. Hol az vennél, gyerünk? Jaj, ki volt az a forradás, akkor Dönci? Figyelj, majd kiderül. Nem, most ki volt az a forradás, akkor gyilkos? A gyilkos még nincs itt. Segítsen, de legalább meg tudnám mozdítani. Ó, ezek az angolok mindig ilyen rejtelmes kastélyokban, tudják? Jaj, Inguska, felvonul! Hát kapaszkodja felém, szomszédasszony! Na, mondd, hogy fog az menni! Jöjjön, Szüsni, jöjjön ide, a szokott helyére, ide! Ez a lány, ez túl szép, ez meg fog halni. Ez a lány. Ha egy lány túl szép a könyvben, az meghal. Tölts a szomszédasszonynak. Inguska, vidd ezt ki, légy szíves! Szomszédasszony, egy kis kávét, vagy puncstortát? Hát, egy kis bolocskát inkább. Szódával? Szóda nélkül. Imrus, hol van Imrus? Csak kiküldtem. Hát, mire végre bejön te, akkor kiküldöd. Ó, ez majd jót tesz. Egész nap ülök az ablaknál, én még ennyi esőt nem láttam, csak esik és esik. Jaj, aztán még majd a hó. A hó? Igen, bizony. Jön a tél, a hó. Hát, novemberben, ugye? A fagy, az bizony. Sepregethetem a járdát. Maga legalább sepregethetni. Semmi nem használ, Szűcsné. Á, semmi. A villanykezelés annyi, mint a nulla. A gyógyszerek dettó. Már egészen megveremedett mind a két lába, mintha nem is az enyémek lennének. Előrántottam a pisztolyát! Lelövi, lelövi! Puff, láttátok? Egyetlen rugással. Ez ám a bunyó. Mindig csak ez a bunyó, mindig halál meg bunyó. Maga Szűcsné, maga emlékszik még a Rudolf Valentinóra? Kire? Á, ja, persze, emlékszem. Hát, kedves szomszédasszony, még a mi időnkben, persze. Miért nem játszanak manapság Rudolf Valentino filmeket? Rádugta a párnát a fejére, fortogatja. Annál van a furcs. Jaj, én mindig összekeverem a szereplőket. Egyszer csak nem tudom, melyik az egyik, melyik a másik. Annál van a kulcs. Például most is. Milyen kulcs? Milyen kulcs? A torony kulcsa, apa, miért nem figyel? Torony. Szűcsni, maga emlékszik, hogy lett volna egy torony? A toronyban valamely. Akit lelőttek? Dehogy is az, akit lelőttek. Aki él, az van a toronyban. Meg a Zorro, meg a Huru. Mennyit nevettünk rajtuk. Az egyik ilyen magas volt, ilyen hóriborgas, a másik meg kis, alacsony, köccös. De apa, melyik volt a hóriborgas? A Zorro. Zorro? Múltkor az egyik professzor azt mondta, hogy kipróbálni egy új injekciókúrát. 8-at belém befőtt, de hiába, hiába. El kell fogadnom, hogy ilyen nyomorék maradom. Jaj, hát persze a torony, ott a kastély mögött a torony. Á, úgy kapkodják a képeket. Mindig kapkodják a képeket. Tudja, Szűcsné, én azt szerettem azokban a régi filmekben, hogy teli voltak érzelemmel, meg bájjal, nem mindig csak ez a bunyó. Tényleg? Hol van Panda? Túlórázik.
Fájt a feje, ledölt egy kicsit a szomszéd szobába. Fejfájás. Szűcsné maga ismerte volna is a fejfájás? Mindig ez a fejfájás. Hát, nálunk nőknél van ilyen néha. Szegény megbódugat férjem, az meg a szívére panaszkodott mindig, hogy fáj a szíve. Vizes borogatásokat tett a mellére, az meg mindig a szívére panaszkodott, jaj. Nem kell elhagynia magát az embernek, erről van szó. Jaj, már tessék, ez meg ki lehet. Tessék, kérem. Békessége háznak és kedves gazdájának. No fene, valami baj van, kérem. Ha képzeld, csodálatos dolgokat tudtam meg a lakóúrtól. No fene, ha kérem, óhajt, üljön le, épp egy angol kriminél. Igen, üljön csak le! Nem fázik mezitláb? Ehhez szoktam. A lakónk Szűcsné. De szekem mondom, halljátok! Jaj, maradjatok már, üljetek le, most nem tudjuk, hogy lesz egy gyémántokkal a padláson. Nem a padláson, hanem a toronyban. Azt hiszem már találkoztunk. Én igazán nem akartam zavarni önöket, de a kedves fiúk erőszakkal becipelt. Hát persze, hogy becipeltem, apa. A lakóúr mindent elmesélt nekem. Azt akarom, hogy ti is tudjátok, hogy... Imrus, kérem, szeretném, ha elhinnék, mi nem bíztuk még Imrust azzal, hogy kikérdezze magát. Egyáltalán, mi nem De ez erről van szó. Imrus nagyon kedves és lelkes, és én nem szeretném, ha félreértenének engem. Én nem szoktam másokat zavarni, leginkább most már, hogy csak visszavonultam. Abba a kedves kis szobában, amit önöktől élek. Kérem, igazán kellemetlen, hogy Imrus ilyen helyzetbe hozza. Csak a lelkesedése kérem, csak a lelkesedése vezér, és ezt meg kell mondanom, hogy nagyon jól esik nekem, hogy... Igazán, mi is mindig szólunk az Imrusnak, hogy ne lógjon a maga nyakán. Hát maga is fáradt, maga is pihenni akar. De nem akar pihenni. Ha, ezt fogja megtalálni a gyémántot. Gyémántot? Milyen gyémántot? Bocsánat, milyen gyémántot? Jaj, hát figyeljetek már oda, ez az alak keresi a gyémántot, és ennek látja, ennek megötték a férjét, a fürdőszobában találtak rá. De látta volna azt a fürdőszobát csupa kék mintás csendben, vagyis nem tudom, hogy miért, de biztosan kék. Miért nem figyelsz rá? Jaj, mindegy, szóval ott volt a fürdőszobában, és ott feküdt a férfi, mellette volt a borotva, de ez a detektív. Nem a detektív, hanem a De barátja. igenis detektív. A barátja! Nagyon Én is azt hiszem, hogy a nem barátja. kívánja magát felfedni. Jaj, Istenem, szóval mindegy magának magyarázat. Ez az alap, most megy, keresi a gyémántot, meg megnézi, hogy ki ölte meg. És megy a toronyhoz, mert elcsente éjjel a kulcsot. Látja, ez az, amit mondtam magának. Amikor a nő aludt, és látta volna, hogyan lopta a nagy fekete letelben. Összezagyvad az egészet. De, nagyon is értem. Hát persze, hogy érti. Nem vagyok én hülye. Dönci azt hiszi, hogy én nem tudom, mit látok. Most már hagytam volna nyomkérni. Dönci, a Saci csak magyaráz a lakóúrnak. Hát persze, mert még azt is tudnia kell, hogy értse, hogy ez a férfi, ez a detektív most megy, és megnézi, hogy ki ered éjszakánként gyertyafénnyel a toronyból. Én igenis értem, amit látok. Tényleg, onnan valaki jelzett. Hát persze, éjfélkor hívja a nő. Én nem vagyok hülye, én igazán értem, amit látok. A nő már meghalt, nem? A férfi halt meg, és már az elején, de így nem lehet krimit nézni. Ez a sok jövés-menés, meg ez a egyfolytában pofáztok, tényleg. Mondtam, hogy kellemetlen lesz. Ez pont van, mondja. Na nem, csak hát látod. Mindig ez a sok gúnyó, halál meg gúnyó, szörnyű. Maga biztos nem emlékszik már a Rudolf Valentinóra. Én nem. Azaz, hogy egyáltalán nem. De magának csak egy szobába kerül, és mind magára figyelnek. Na persze csak. Csak. Jézusom, a lépcsőn az az árnyék! Jaj, vannak, rászúzod az emberre! Vanda, ha fáj a fejed, menj át a másik szobába. Hát nem fáj a fejem. Vannak csak pont te hiányozták, de pont így. Nem tudnám, hogy az öcsém vagy arra terelek otthon, hogy zavarba hoztanak. Vanda, hát menjél, öltözz át! Maga már látott engem úgy, ahogy is, nem igaz, ahogy is hívják. Én nem ezért hívtam be magát, nem ezért. Emberfény. Ez olyan csinált, nem. Te tudod, hogy kivel beszélsz, Vanda? Ó, hát hogy ne tudnám, összefutottunk mi már egy párszor, ma is a fürdőszobában, nem igaz? Neked bőgött? Nem.
Vanda, nem veszed észre, hogy zavarod a társaságot? Te jó ég, Vanda! Te csak nézd a tévés, Saci, az sokkal érdekesebb. És a maga is kíváncsi erre a micsodára, erre a krimire. Ő egyáltalán nem kíváncsi erre a krimire. Mit beszélsz, Imruskát? Az angol krimik a legjobbak ma. Látja? Ők legalább tudják, hogy őket mi érdekli. És maga? Maga tudja, hogy magát mi érdekli? Tudom. Ó, hát de kíváncsi lennék. Megkínáltam szivarral, kedves. Ahogy tetszik, emberfi vagy Krisztus. Csongor. Az a de ez a csongor egészen zamatos. Köszönöm, nem dohányzom. Nagyon helyes, egy ilyen fiatal ember a maga korában. Hány éves is? 33, azt mondom. Krisztus, hát nem értitek? Persze, és ezek szerint ön görög? Hogy lenne már görög, apa? Nagyon sok görögén állunk, ne beszéljünk már. Úgy kapkodják a képeket. Hova lett a szivarvágóm? Az előbb ide tettem. Benne egyen meg. Tisztázat eltűnik minden. Vaj, maradjatok már, nem lehet érteni semmit ebből az egészből. Saci, azt érteném meg, hogy ki van köztünk. Biztos, hogy... Krisztus! Látja, ez már jobban nyílik magához, a szakállához, a szerítségéhez. Maga mindig ilyen szerény, ilyen hideg vér. Vanda, öltöz már rá! Ebben a köntösben! Hát ő még meg, hát nincs itt idő, nem igaz, Vandát? Hát hova tetted, apa? Nem találva, ilyen rendetlen házat én még nem láttam. Kérem, mondja már meg, hogy kicsoda maga. De itt nem lehet TV-t nézni, ez a sok beszéd. Legyen már egy kis csönd. Kérem, mondja meg. Nem, még nem lehet. Parancsoljon. Ó, nagyon kedves. De hiszen ez nem is az enyém. Ön mégiscsak dohányzik? Nem, uram, mondtam már, hogy nem dohányzom. Ó, köszönöm. Az önére. Tényleg. Ó, nagyon kedves, köszönöm. Hú, ezek a minták. Ez hol szerezte? Ez milyen? Palesztinen. És hol szerezte? Apa, hát ő oda való. Hát ott szép kis csetepaték. Ja, szóval külföldi, persze. Hát, évében Imruska. Bombázások, meg minden fene. Hát, szép ízű. Na de várjunk csak. Ha ön külföldi, akkor lehet, hogy neki nincs is jogunk kiadni magának a szobát. Ebből még bonyodalmak lehetnek. Tudja, nem szeretni gumancot a hatóságokkal. Apa, hát ezt nem hiszem el. Hát behoztam ide hozzátok, nem is akart bejönni. Tehát ez képtelenség. Azt hittem, hogy azonnal megértitek, hogy miről van szó. Miről van szó? Imrus, arról van szó, hogy külföldieknek egyáltalán nem biztos, hogy kiadhatjuk a lakást. Tudja, mi mindenben olyan tájékozatlanok vagyunk. Dönci, mit kell ilyenkor csinálni? Tudja, fiam mindenben jártas. Jelentkezni kell a keoknál. Minél? Geoknál. Azt hiszem, erre nem lesz szükség. De a Dönci is mondja. És milyen az az ország, ahonnan maga jött? Az én országom nem a világból van. Talán nem szereti a fogadját? Ha igaz szívvel teszik, nincs ellenem. De engem nagyon is érdekel. Hogy Dönci, mit akar az a bábat arcú a detektívtől? Egyezünk meg, az nem a detektív, hanem a barát. De igenis azt mondta, hogy ő a detektív. Nagyon jól tudom, hogy nem kívánja magát felfedni. Nem. Tudakodunk semmi esetre sem. De akkor legalább engedje meg, hogy én megmondjam, hogy kicsoda maga. Bízni kell. Bízni. Bízni? De miben? Hogy beteljesül, amit várunk. Ó, és ezt komolyan hiszi? Az egyetlen, amit igazán remélhetünk. De mit? Mi az? Ne is hallgasson rá. Azt hiszem, tudom, hogy mire gondol. Miért nem ülsz le valahová? Bízunk akkor abban, kedves Krisztus, hogy az egyetlen, amit remélhetünk, hogy maga meg én, az beteljesül. Vagy egy kis borocskát? Töltsen a úrnak egy kis borocskát! Iszik? Talán egy kortyot. Ha már ott vagy, tölts az én poharamba is.
fut. Ha szabad érdeklődnöm, a baráta is külföldiek? A tanítványaimra gondol? Péter, a halászat nem ért ide? Mi az, már név szerint ismered őket? Tudtam, hogy horgász vagy mi a csoda, olyan halszaga volt. Az a kerekképű szakállas, nem? Boldog úr, a kedves fiúk, tele van érdeklődéssel, lelkesedéssel, és ez nagy erő. Hogyne? Természetesen. A tudás, a tanulás mindenek felett. Ahogy mondani tetszik, igen. Ó, most látom szükség magán, elfogyott a bora. Tölts a szomszédasszonyban. Indus, tölts a szomszédasszony végén. Hát ez üres. Mi? Üres? No fene, anya, hozzá egy palackkal. De apa, ha jól emlékszem, Mit akarsz? nincs több bor. Mi az, hogy nincs több? Akkor Még te mondtad, hogy direkt mondtad, hogy csak egy palackkal vegyek, mert hogy Döncék úgy is hoznak. Nem fontos, nem életkérdés. Ekkora egy fekete, belevettek az autókerékbe. hát igen, az autókerék, de hogy mit kinek találnak manapság? Mondd, mi ez? Egy kis zene. Akkor hozd azt, amit Döncék hoztak. De Döncék ma nem hoztak semmi. Micsoda? Vanda, minek ez a zene? Csak nem zavarba, apa. Vendégek vannak itt, meg a tévét nézzük. Magát is zavarja, Krisztus. Bocsánat, van benne víz? Szódát tetszik? Mi az? Lát valamit a plafonon? Anya! Jaj, restellem ezt a borúgyát szücsni, de tudja, egy ilyen születésnap is éppen elég nagy kiadásba kerül. Tudja, hogy mit mondok magának. Képzelje, a feleségem egyszerűen hagyta, hogy a bolyok megegyék a smokingot. Hát minek neked az a smoking, apa? Mi az, hogy minek? Nem, hogy minek, ami egyszer van, azt őrizni kell. Az legyen. Szabad a kukorát fűcsasszony. Hát ez meg mi? Mi az? Elrontottátok a szifont is? Mi az, mosta? Borszaga. A nélkülés ez kadarka? Ja, kadarkát is felejtettem, van egy kis kadarkán. Hát amikor átette a kezét, hát ő változtatta át. Hát kóstolja meg szomszéd, hát az legalább 12 maligán fog. 11, de azért jó. Hát ezt nem hiszem el, nem láttátok, Dönci, Saci, Panda. Gratulálok. Dönci, Saci. Ma még vezetnem kell, nem ihatok. Manapság már mindenből csinálnak bort. De ez nem műból, ez igazi. Igazi? Mi az igazi? Mit tudjuk már, hogy mi az igazi manapság? Azt hiszem felesleges, hogy maradj. Még talán nem érzi jól magát a köztünk. Pedig milyen szép család. Az ember kezét, lábát, hogy úgy érezi arra, minél előbb együtt ez a kedves család. Csak adj hálát az Istennek, mondta, csak adj hálát, hogy így együtt lehetünk. Vagy a család együtt lehet. Amikor rengeteg család szétmálva tengődik a világban, ki itt, ki ott, ki tengeren túl, meg mit tudom én volt. Ugyebár maga is kedves Krisztus távol a családjától, mert hát a hivatásra elszólította. Elég baj ez magának. Mi az, hogy elég baj, a világot akarja megváltani. De még hogy ide került közénk, ez is milyen nagy szerencse. Ki tudja mások, hogy fogadták volna. Na ez a gyilkos! Előre megmondtam, hogy ez gyilkos! Gyilkos? Milyen gyilkos? Az a sima képű. Istenem, ez a jó képű srác. Amelyik a legcsinosabb fiú, mindig az a gyilkos, már megfigyeltem, el nem megy ki a játék, a félrevezetés, ez a minden. Nem jön egy kicsit táncolni? Vanda, egyáltalán! Egyáltalán! Talán nem biztos, hogy a lakó úr szeretne táncolni. Mondd kérlek, ne csináld! Itt ne csinálja. Valamivel nekem is kell szórakozni, és maga is tudna ezt így látni. Szégyel magam miattatok. Nyugodj meg, Indus, megszoktam már az ilyesmi. De ebbe nem lehet beletörődni. Na nem is csak, tudod, annyi éven át megél az ember egy-egy smás. Nem tudtam, hogy miért olyan otthon szenves nekem.
Én? Magának? Talán nem vette észre? Valahogy nem gondoltam rá. A tekintetében, a szemében. A szemében van magának valami, nekem mindig tetszettek az ilyen megszállott férfiak. Magával el tudjuk menni bárhová. Ő nem azért van itt, hogy téged elvigyen. De Indusink éppen azért van itt. Na, abban én is beleszólok mondom, hogy te hová mész. Valaki mesélte, vagy a tévében láttam, már nem is tudom, hogy a Bahama-szigeteknél gyönyörű korhazzátorok vannak, meg piros madarak. Hova akarsz te már megint menni, Vanda? Hát hallott már ilyen szűsni, kimenni külföldre? Azt hiszed, hogy külföldön minden olyan jó? Azt hiszed, hogy például Amerikában nincsenek munkanélküliek? Ajaj, bár azt mondják, hogy munkanélküli segélyből egész jól mendelték. Munkanélküli segély? Hát Vanda, te nem tudod, milyen volt az, amikor apád munkanélkül tengődött itthon a háború előtt. Ott a Bahamákon. Még egy kis lélegzethez tudnék jutni. Vigyen el oda magának ez igazán semmi, hogyha akarja. Én azért jöttem a világra, kedves Vanda, hogy feloldjam az emberek szenvedését. Az emberek szenvedését fiatalra. Jó Istenem. Bizony a maga lába is szűcsné. Maradjatok már csendben! Tudod, mennyit szenvedek én ezekkel a lábakkal? Jó Istenem, megszabadítaná ettől. Azt akarom, hogy ne legyen se testi, se lelki fájdalom. Bizony még a villanykezelés sem használ. Azt akarom, hogy felemeljétek a fejeteket, és elhagyjátok a kicsinyesség, a közömbösség és a zsugoriság igáját, és legyetek egymás iránt szeretettel, és cselekedjétek a jót, és ne legyen háború és megvetés, és harag, és ne legyen gazdag és szegény. Az a kövér pacsit nem tud kivartani. Felügyelő, a Skotlandiaktól. Ezért születtem. Értünk születtem, hogy mutassam a futat, hogy felemeljem a fejeteket a látásra, fületeket a hallásra, ajkatokat az igaz szóra, s ha bíztok bennem, ha követtek. Ne hagyja abba, Krisztus úr, magának olyan gyönyörű hangja van, a Rudolf Valentin úr emlékeznek. Mondjuk, maga már biztos nem emlékszik a Rudolf Valentin úrra. Ha jól emlékszem, 27-ben meghalt. De mi anyámmal utána is sokat kijártunk a szabadtérire a szigetre. Nyaranta, jaj, azok a nyarak, gyönyörű volt. Ha követtek, nem fogtok elveszni. Eljön az én országom is. Ember nem lesz embernek ellensége. És Kérem, ne hagyja abba! nem kell értenetek a hívó szót. Elvesztek, ha nem valljátok meg, ha csak úgy érted, mint a Jámbor barom. Nézd csak, Dönci, nézd azt az ágyat, ilyet akarok csinálni, mint kártyát. Most ne az ágyat! Te csak nézd meg a formáját, le tudsz neki rajzolni. Egy egész vagyon. Ugyan már, hogy kerülhetek el egy egész vagyonba, már megint nem akarod ezt sem. Sacikok, menjen már arrébb, hát megint nem látok a fejétől, hát ülj már kicsit arrébb. A világosság, ami felemelte az embert az állati sorból az értelem, ami gazdaggá teszi az életet és szabad, de a lelket a hit világossága. A hit világossága. Nem erre számítottam Krisztus erre a költeményre. A hit az a legfontosabb. Én ebben a családban mindig mindent megtettem, hogy a gyermekeim lelkében a hit a legízésebben A kiáll. hegy domború, a síkság lapos, a fanyáron rúgott hajt össze, levelet hullad, a nyúl prémes, a víz nedves, a nagyom a medicinális. Én meg ilyeneket tudok, na? Mondhatjuk fölváltva is, ha jobban nem tudunk. Vanda, én most nem is tudom, hogy ez hogy került szóba. Együtt vagyunk szépen, Imrus 18. születésnapját ünnepeljük. És nem is tudom, hogy ez hogy kerülhet egy szóba. Tényleg, is ezt mondom, megkínáltam már anya Imrus. Anya! Ne szundikálj, hogy a fáradt vagy, menjál a másik szobába, de ne szundikálj. Tévét nézel. Kérem, ne sértődjön meg. Nem. De akkor legalább engedje meg, hogy elmondjam, hogy maga kicsoda. Imrus, hát világosan beszéltem, nem? És az nem költemény, ezek nem csak szép szavak. Más vártam magától, érti? Más? De mi más? Mondja meg, mi más? Kérem, ne törődjön vele. De ha más vár, mondja meg, mi más? Kérem, mondja meg. Jaj, ne tegyek úgy, mintha nem tudná, és olyan messze van, én nem is tudom. De egy kicsit. Vannak dolgok, amiket nehéz kimondani egy nőnek, de egy férfinak ki kell találni, hogy mit várnak tőle. Azt hiszem, én az ilyesmire
fénykerítést, azt a mindenit. Ja, ezek akrobaták is, nem csak színészek. Sacka, ne én nem látom a fejemet. Elbuktam már ez a buksi fejével, kérem. Jaj, hát üljön arrébb szücsni. Hát könnyű azt mondani, köszönöm. Csoda kell, de csoda kell. Már a szúgavizet is átváltoztattam volna. Nem megy ez ma. Tehetek én róla, hogy nem figyelnek rám? Tehet. Tehet? Na jó. Kelj fel is jár! A szobában van a pisztolyos! Elkapják most, elapítankod! Hajrá, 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 hajrá! Elkapják, elkapják! Ez ölte meg a nőt. De ne ugrálj már egy szűcsal. Ja, az is ilyen. És nem is akárhogy. Egészen fülgé mozog, nem? Ja, a szűznéni, nem látjátok. Krisztus úr magának van gyereke? Ja, nekem. Nem. Nincs. Nem igaz, már nem lesz egészen semmit. Hát Szűznéni maga se vette észre. Hallgass el, hogy most van a lényeg, hát nem fogom megtudni, mi a lényeg. Hát megigaz. Hagyja már azt a tévét, hát csináljon vele valamit, hogy szűnjön, szüntesse meg. Minek Hibrus? Minek? Legalább akarja, hogy megszűnjön. Te jó ég, mi történt a tévével? Éppen most. Valaki megint piszkálta, mi? 50 forintot fizetek havonta, és nem lehet végignézni a rohadt. Én bennükor kiderült volna, hogy ki a gyilkos. Tönci, nézve, te értesz hozzá? De hogy értek hozzá? A múltkor is egy egész vagyont fizettünk a szerelőnek. Jaj, pont a legjobb résznél. Hát ez rossz. Legalább most figyeljetek. Ilus, értesz hozzá? Hagyj már azt a rohadt tévét. Fel kell nyitni a szerviz. Könnyen, hogy telefon! Mondjátok gyorsan a szerviz számát. Egyikőtök mondja. 333. Akkor hadd már ide! Jaj, Tönci, neked olyan szerencsés kezed van. Hát igen, lassan kell fogni a tárcsát. Szép lassan. Látod? Hiába. Legalább nem mondja, hogy hiába. Hát mit mondjak? Nem. Én visszacsinálom az egészet. Igen, megmondom nekik, hogy kell telefonálni. Csak tessék, ha magának mindegy. Nem minden, de ma nem szabadott volna elvállalkoznom. Én diszponált vagyok. Jobb lesz, ha visszacsináljuk az egészet. Ha jelentkezik már az anyamajás szerviz. A telefon fog megölni egyszer, a telefon. Apa, hogy mondhatsz ilyet? Ilus még csak most 19 éves. 19, mi? Te volt 19 akkor, 33. Hát hisz megy az adás! Hát ez megjavult! Na hát! Ilyen még nem volt. Amikor a minisztereket mutatják, vagy a kohókat, sosincs adáshiba. Akkor ez most adáshiba volt? János, nem lényeg, az a lényeg boldogul, hogy megy az adás. No hát, itt a nő, itt a nő! Ez az előbb nem is szerepel. Ki tudja, miről maradtunk le? Lényegtelen. Nézem magát, nézem, hogy miket csinál. Dolgozik az ember, küzd és hiába. Mit vár tőlük? Maga nem hibás. Nem szabad elkeserednie. Valahogy nem alkalmas a hely. Igen, ez nem olyan, mint egy nagy tó. Tudja, én valamikor elindultam a tavon. Magam köré gyűjtöttem az embereket, ezrek hallgattam. Tengert meg a hegyek, álltam a hegyen és szóltam hozzájuk. Milyen szép volt. Igen, a csoda. A csodához valami más közekkel, érti? Ez itt nem megy, nem figyelnek rám. De mit törődik velünk? Ez az én dolgom, ez az én feladatom. Én tudja, ehhez értek. De látja, hogy nem kíváncsiak magára. Talán csak sok a dolgok. De engem magával tud ragadni, ha akar. Amikor már bejött a fürdőszobába, Nem tudtam, hogy benn van. de én nem voltam azonban is.
és jó volt, hogy egy kicsit ott voltak közelemben, meg most is. Ilyenkor úgy megnyugszom. Maga segített rajtam. Ha bízik bennem. Tudja, én már elmentem innen egyszer, ki akartam innen törni. Csak nem 30 éves vagyok, úgy értem, itt az ideje, hogy valami olyasmi történjen velem, amire mindig vártam. Azt hiszem, maga férj. Nem, egészen bizonyos, hogy maga az, akivel én. Tudja, olyan különös sokszor úgy megtorkolok hirtelen, mintha meglátnék valakit. Ez a senki, csak a érzületem. Valaki, akivel én nem csak lelkileg, nem csak testileg, hanem lelkileg is, mindenhogyan. Érti? És maga már itt él egy hónapjában a házban, és mi csak most találkoztunk, de biztos már régóta figyel engem, csak most nem meri bevallani. Én azért jöttem a világra, kedves Vanda, hogy feloldjam az emberek szenvedését, hogy ne legyen se testi, se lelki nyomorúság. Adja, abba, ezt már mondtam. Más nem tudok. Ha más nem tud, akkor inkább hallgasson. Csodáltalmas szép szavakkal tele vagyunk maga nélkül is. Holdra szállás, szívátültetés, zeneszerző, kompjúterek, de ez engem mind nem érdekel, nekem erre nincs időm. Tényleg nem tud más. Az én dolgom ez, ugye, amint mondtam. Csak mostanában minden összekuszálódott, mindenki fáradt. Én is. Na mindegy. Inkább táncolunk egy kicsit. Szeretnék egy kicsit táncolni. De én nem tudok táncolni, meg aztán mit szólnak a többiek? Hogy ők mit szólnak? Ez mind magát érdekli. Ó, és még maga mondja, hogy nem tud táncolni. Azért még én is megnyújtom magával, egy kicsit megnyugszom. Az előbb is az a kitörés, ugye nem haragzik érte. Milyen erős keze van. Jöjjön, menjünk be a maga szobájába. Vagy az enyémbe. Bármilyen csak. Vagy majd egyszer, nem most. Eljönne velem arra hová? Oda, ahol kettesbe lehetnénk. Föl a hegyekbe, egy menedékházba. Ha akarja, én nem is kérdeznénk semmiről, meg nem beszélnénk, ott olyan jó lenne. Tudja, sokszor gondolom én is elmenni valahova. Nézni egy tájat, egy folyót. Én is nagyon szeretem a vízparton, elmehetünk egy folyó mellé is. Tartom magam. De már a hangom sem a régi. Hogy tudtam valamikor prédikál, ezrek hallgattak, és ma már. Meglátja, maga is a régi lenne. Innánk valami jóféle italt. Én nem akarok ám magára akaszkodni, egy kis raffinációval, hogy arra is már tudna menni, hogy feleségül legyen, de nem, én nem. Várjunk velem. Amikor bennülök a fürdőszobába, én csak arra gondolok. Ez lett a vége! Jaj, ez a legjobb az angol klinikben, hogy csak az utolsó pillanatban velük a dolog. Azért számítottam rá, hogy a fényképész öltenek. Fényképész? Hát melyik volt itt a fényképész? Fél éjszakát magyarázhatom. Ez a híradó. Megnézzük? Nem kell, olyan korán kell. De lehet, hogy megint nem tudunk felkelni. Na hát, mi csak mondom, milyen jól elszórakoztok. Hát, születésnapot ünneplik. Úgy látom, a lakó csak nem családi tartozik. Csak nem családtag, már úgy látom. Jaj, Dönci! Hova tetted a rakáskulcsot? Nálad van? Már megint ezek a Nálam, persze, hogy küldetések. nálam. Már megint ezek a küldetések maradt. Aj. Ugye milyen jól táncol a lányom, Krisztus úr? Láttad volna engem cselsztonozni? Van is valahol egy ilyen fénykép. Volt egy ezüst lamé ruhám. Azt ezzel nem ették meg a majom. Én ezt nem folytatom tovább. Ilyenkor egy kis viszki kellene. Viszki. Apa, megszerzed a cementet? Ja, persze, majd odaszólok a Vili bácsinak. Jaj, köszönjük szépen mindent. Anyuka nagyon aranyos, a torta meg a vacsora nagyon finom volt. Jaj, hát úgy örülök, hogy itt voltatok. Kellnék már egy kis beszélgetés. Na de lassan megyünk még.
Immus már nem igazán tudjuk megvárni. Na, de ne rohanj, akkor várjatok, még várjatok. Hova rohantok? Mindig csak rohantok. Azt hiszem, én is megyek. Jaj, várjon! Hozd meg iratot. Persze, maga is, Krisztus úr! Korán kell holnap, messzire jár dolgozni? Nem, én egyáltalán nem, asszonyom. Én nem is nézem tovább ezt a nyomorult híradót. Kedves szomszédasszony, lenne szíves a téremet? Persze, maga is Szűcsi azzal a béna lábával. Visszaült! Na, most már mi ismerjük Saci szedletúttal. Dehogy mentek. Még csomó fontos dolgot meg kell beszélni. Kimló születésnapja van, és különben is még nem is kínáltam meg cigarettával. Anya, hol van? Kiment a plégenéért. Mindig szétszélednek. Szóval apa azt mondja, hogy 2.30-at adjak érte? Annyit, semmi többet. És mondd meg neki, öreg tégla rossz hulladék. A terek. Telek, milyen telek? Apa, a balatoni telket kérdezem. Ja, Mi lánykoromban mindig a Velencei tónál nyaraltunk. Tényleg megvan még egyáltalán az a Velencei tó? Elmegyek. Én nem fogom azt csinálni, amit ti itt. Na hát, ez még az a bőröd, amivel jól aznap volt. Még az a címke is rajta van. Vandrát, esik még az eső? Ja, esik. Az eső még esik. anya úgy írtam. Immus, hát te? Lehet, hogy maga belefáradt, lehet. De én nem. Na, tessék, ez a Beatrice. Mindenféle hülyeséget elengednek, aztán még csodálkoznak, hogy elszűntünk az ifjúság. Jaj, igaza van, szomszéd úr, nekünk voltak még idáink, nagy idáink. Na, Saci szedletúttal menjünk. Na, ne rohanj el. Apa, nézd, itt van Immus. Mi? Imrus? Ihol? Na hát, Timus, nem voltál utazva. Minden esetben jókor érkeztél, akkor megadod irány cigivel. Bizonyára magát is megkínáltam a édesapja cigarettával. Mi még nem dohányoztunk. Nem? Nem. Az édesapja sem? Vasárnap. Most vasárnap elmennénk a menedékházba. Elmegyünk. Tudja, én is csak a fronton szoktam rá, idegességből. Kínáltak, aztán rágyújtottam. Így van ez. Vagy mindegy, csak oda, ahol kettes lehetünk végre. Mindegy. Most vasárnap? Vagy szabadon. Amikor ráér. Olyan összetudunk, hogyha gondolja, hogy jobb így kivontva. Így nagyon jó. Jobb lesz, ha most elmegyek. Elmegy? Csak így, ilyen hamar? De apa, hát kínál meg Immus cigarettával. Jó van. Hát Imrus, egy nagy napon, mivel ma 18 éves esztendős Apa, az este már megbeszéltük, hogy 19. Igen, még mondta is mondom, hogy 19. 18 vagy 19? Döntsétek már! Anya csak tudja. Igen, már 19 éves. Ne, látja Szüsi, erről beszéltem. Káosz, zűrzavar. Hát csináljátok, amit akartok. Elvenni az ember kedvét, azt tudjátok. Jaj, apa, hát nyugi. Nincs semmi baj. Nézzétek már, ágyuk. Rakéták. Ne, ágyuk. Én a 75-ösöknél szolgáltam, de megismerem az ilyen kaliberűeket. Szerintem is állunk. Itt még egy ital, meglátja ez jó. Nem kell. De most még nem. Még maradjon egy kicsit. Bár nem lehet. De mondja meg, hogy miről szeretne velem beszélgetni, és én... Nem? Most én búcsúzom, mert búcsúznom kell. Elnézést! Most búcsúzom. Csak búcsúzik? Így ilyen hamar. Hát, Na hát, mi még nem is tudtunk társalogni. Ez nagyon bosszantó. Valahonnan ön nekem olyan ismerő. Hát már találkoztatok. De nem, mama, valahonnan régebről. Ön nem a Madás gimnáziumba jár? Nem, kérem uram. Akkor a katonaságtól. Pilis Csaba, na, Pilis Csaba. Nem. Mondtam, hogy mi soha nem találkozunk. Ez olyan dühítő, annyiszor becsap az arcmemórián. Én is megyek. Csak vele akartam megint. Hát hol van Imrus? Ő annyira ért ehhez. Nem
Nekem itt kell maradni. Pedig nagyon jól tudja, hogy betagad a torka. És különben is sál nélkül ilyenkor már nem lehet. Ezerszer mondta már, mindig az évszaknak megfelelően kell öltözni. Sapka és sál, vagy kalap. Kalap sál ilyenkor mindig így illik. Anna, mit nevetsz már megint? Mi az Isten csodáján nevetsz már megint? Csak azt érteném meg egyszer, hogy mi olyan nevetséges itt mindig. Most tudni szolgálati, éjszaka felhős lesz az ételben,